Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája személyiségzavarok átalakulása lehetséges-e? Tehát átalakulhat-e egy személyiségzavar, egy adott személyiségzavar egy másik személyiségzavarrá? Tehát feltettek egy kérdést még jól emlékszem, a múlt héten Facebook csoportomba, hát hogy miszerint egy személyiségzavar az átalakulhat egy másik személyiségzavarrá. Hát erre a rövid válasz az, hogy természetesen nem. Tehát nem alakulhat át, de úgy gondolom, hogy mivel ez egy eléggé érdekes téma, tehát ez megérdemel több mint egy szót. Tüneti átfedés, amiről nagyon lényeges itt beszélni, a B-klaszteres személyiségzavarok, ugye itt van ebben a csoportban a narcisztikus, a borderline, a hisztrionikus és az antiszociális személyiségzavaros, hétköznapibb nevén a pszichopata, tehát ezek így gyakran mutatnak átfedéseket a tüneteikben. Ez azt jelenti, hogy egy személy az több különböző személyiségzavar tüneteit is mutathatja egyszerre, tehát például egy borderline személyiségzavarban szenvedő személy mutathat narcisztikus vonásokat is, míg egy narcisztikus személyiségzavarral rendelkező személy az is mutathat borderline jellemzőket is. Tehát ez az átfedés, ez viszont igencsak megnehezítheti a pontos diagnózist, mivel a tünetek, hát ugye sokszor azok összefolynak, egybe mosódnak. Szemveknén az nem véletlenül hangsúlyozza nagyon sokszor, hogy ez a cluster B csoport, ez tulajdonképpen egy egész, tehát minden szereplője hordoz a másikból kisebb, nagyobb mértékben jellemzőket. Igazából az a helyzet, hogy mindig van egy domináns zavar, ami meghatározó a páciensnél, ami mondhatni, hogy uralja őt, tehát ha azt mondjuk, hogy ez az adott illető egy narcisztikus borderline, akkor ez azt jelenti, hogy a narcizmus az, ami dominál ennél a személynél, de mellé még hozza a borderline jellemzőket is, tüneteket valamilyen mértékben, de a narcizmus a domináns az adott személynél, és ugyanígy ezt meg lehet fordítani ezt az egészet, tehát hogy borderline narcisztikus, meg hát keverni lehet ezt az egészet a B-klaszteres személyekkel. A klinikai gyakorlatban a komorbiditás, vagyis a több személyiségzavar tüneteinek az egyidejű jelenléte, ez rendkívül gyakori. Tehát azt lehet mondani, hogy ritkán beszélhetünk vegytiszta személyiségzavarokról, ahol egy személy csak és kizárólag egy diagnosztikai kritériumot elégít ki, mint például, hogy csak és kizárólag narcisztikus, vagy csak és kizárólag borderline személyiségzavaros. Tehát ez gyakran előfordul, hogy egy személy az több különböző személyiségzavar tüneteit is mutathatja egyszerre, tehát például egy borderline személy is rendelkezhet narcisztikus vonásokkal, vagy egy antiszociális személy, tehát egy pszichopata személy is mutathat akár hisztrionikus viselkedést is, és ezek az átfedések, ezek megnehezítik a diagnosztikai folyamatot, de hát ez egyben tükrözi is a személyiségzavaroknak a komplex természetét. Élethelyzeteknek a hatása, tehát a nagybetűs életnek a különböző eseményei, amik közbe jöhetnek, ugye egy traumák, stressz, életkörülményeknek a megváltozása, ezek jelentős hatással lehetnek a személyiségzavarok tüneteire, tehát ezek a tényezők, amit a nagybetűs élet hozhat, ezek súlyosbíthatják, vagy enyhíthetik a tüneteket. Így előfordulhat, hogy tehát az egyik személyiségzavar az dominánsabbá válik egy másikkal szemben ebben az adott időszakban. Ez természetesen azokra jellemző, akik kevert személyiségzavar diagnózisuk van, tehát belekerül valaki egy olyan élethelyzetbe, ami totálisan nem jó neki, ezért ilyenkor a tünetei azok súlyosbodhatnak, aztán majd, hogy megy az élet előre, jön egy olyan szakasz az életében, ahol jó, tehát jobban érzi magát, így a tünetei is enyhülhetnek. Aztán amiről fontos szerintem még beszélne a közös gyökerek, tehát a kutatások szerint a B-klaszteres személyiségzavarok, azok közös gyökerekkel rendelkeznek. Mi az, amire itt gondolok? Hát különösen a korai, gyermekkori traumatikus élmények, mint a fizikai bántalmazás, érzelmi bántalmazás, vagy akár, tehát mind a kettő is jelen lehet, tehát mind a fizikai, mint az érzelmi bántalmazás, elhanyagolás, bizonytalan kötődés,
tehát az elsődleges gondozó szerepében lévő személy az nem tudta kielégíteni valami miatt a gyermek érzelmi szükségleteit megfelelően. Tehát az első 3 évben az kritikus, hogy a gyermek ebben az első 3 életévében 3 dolgot megkapjon. Az egyik a feltétel nélküli szeretet, a második a biztonság, a harmadik pedig az állandóság. És ha ezek közül, ez a 3 közül akár egy is kimarad, nagyon súlyos következményekkel járhat, tehát kialakulhat személyiségzavar, vagy más mentális egészségügyi probléma. Beszélek még itt egy kicsit erről a diagnosztikai kihívásokról, ez fontos ez is, tehát a diagnosztikai kihívások kapcsán nagyon fontos megérteni, hogy a személyiségzavaroknak a diagnózisa az egy nagyon összetett és időigényes folyamat. Egy adott személy kezdetben egy adott személyiségzavarral kerülhet diagnosztizálásra, például vegyük a borderline személyiségzavart, aztán később a további értékelés és a megfigyelések után hát már egy másik személyiségzavart is felfedezhetnek nála, mint például a narcisztikus személyiségzavart. Ez nem feltétlenül azt jelenti, hogy tehát itt a személyiségzavar az átalakult volna egy másikká, hanem sokkal inkább itt arról van szó, hogy a diagnosztikai folyamat során szerzett további plusz információk és az adott személy viselkedésének az alapos megértése, megfigyelése, ez egy újabb dimenziókat tárt fel, tehát ilyenkor kaphat az adott személy egy kevert személyiségzavar diagnózist. És sokan úgy gondolják, szerintem ezeket a diagnosztikai folyamatokat, hogy hát ez olyan, mint amikor elmegyünk a házi orvoshoz, mert feltorkunk, az belenéz a torkunkba, aztán látja, hogy gyulladt, és akkor ilyen megállapítja, hogy önnek torokgyulladása van, és akkor már kész is a diagnózis. Hát ez a mentális egészségügyben ez nem így működik, mert az egészen biztos, hogy egy alapos szakember az nem így csinálja, tehát ugyanis az emberi pszichének a feltérképezése egy páciensnél az egy nagyon hosszú, komplex folyamat, tehát részletesen kell ismerni a páciensnek az egész életét, a gyermekkorát, az átélt traumáit, a tüneteit, hogyan viselkedik bizonyos helyzetekre, és továbbá különféle teszteket is kitöltetnek vele, tehát ez egy nagyon komplex folyamat ez az egész, ezért sem érdemes senkit diagnosztizálgatni, főleg nem úgy, hogy személyesen nem is ismerjük ezt az adott illetőt, ez egy nagyon gyakori manapság sajnos jelen életünkben az interneten, tehát mert ez az egész ez egy sokkal bonyolultabb dolog annál, mint hogy valakire rá tudunk aggatni a narcisztikus személyiségzavar jellemzőiből párat, és akkor már is kikiáltjuk ezt az adott személyt patológiás narcisztikusnak. Ez tulajdonképpen semmit nem jelent, ha valaki a narcisztikus tünetekből, vagy a borderline tünetekből néhányat hordoz. Az is előfordulhat, hogy egy adott időszakban az adott személynek a tünetei változnak, például egy traumatikus esemény hatására, ilyenkor a diagnózis is változhat, mivel a megjelenő tünetek ennek a traumatikus eseménynek a hatására más személyiségzavarra utalhatnak. Mondok itt egy példát, hogy például egy borderline személyiségzavarral küzdő személy, aki mondjuk átél nagyon súlyos veszteséget él át, akkor igen, akkor narcisztikus vonásokat kezdhet mutatni, mire gondolok itt érzelmi távolságtartás, empátia hiánya, tehát ez a változás azonban nem azt jelenti, hogy a borderline személyiségzavar dominanciája az átment volna narcisztikus személyiségzavar dominanciává, mert itt nem erről van szó. Ugyanis a diagnosztikai folyamatot tovább nehezíti a komorbiditásnak a gyakorisága, ami azt jelenti, mint már elmondtam, hogy egy személy több különböző személyiségzavar tüneteit is mutathatja egyidejűleg, és ez megköveteli a szakemberektől, hogy nagyon átfogó, egy alapos, folyamatos értékelést végezzenek, tehát figyelembe véve, mint már elmondtam, az adott személynek az életútját, az aktuális élethelyzetét, és természetesen a tünetek dinamikus jellegét is. Tehát a diagnózis pontosítása így gyakran egy jóval hosszabb időszakot igénylő folyamat, amelyek során a tünetek és a viselkedési mintáknak a változásai és ezeknek az átfedései alapján folyamatosan finomítják a szakemberek a diagnózist. Tehát összegezve ezt az egészet, bár a B-klaszteres személyiségzavarok tünetei és viselkedési mintái az idő során változhatnak és átfedésben lehetnek, de viszont nem mondható az ki, hogy egyik személyiségzavar az átalakulna egy másik személyiségzavarrá, tehát itt sokkal inkább arról van szó,
hogy a tünetek és a viselkedési minták az élethelyzetekre és más egyéb tényezőkre reagálva úgymond dinamikusan változnak, ugyanis ismétlem magam, a klinikumban a komorbiditás a leggyakoribb, nem pedig a vegytiszta személyiségzavar, tehát az, hogy valaki csak és kizárólag vegytisztán narcisztikus, vagy borderline, vagy bármilyen egyéb személyiségzavarban szenvedő, hanem bizony itt komorbiditásról beszélhetünk a leginkább. Ennyit erről a témáról, én köszönöm a figyelmet, ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot. A csatornámra már nagyon sok videó van feltöltve, több mint 350, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét!